A szegedi elektromos tömegközlekedés fejlesztésére irányuló pályázat 4 villamosvonal és 2 trollibuszvonal átépítését, illetve megvalósítását foglalja magában. Az ehhez szükséges infrastruktúra fejlesztések során megújul 6 forgalmi csomópont, korszerűsödik a közlekedési társaság villamos és trollibusz telephelye, peronok, megállók, kerékpárutak és kerékpártárolók, utastájékoztató rendszer épül. Új villamosok és trollibuszok érkeznek Szegedre. Az 1-es villamos vonalán van a legnagyobb utasforgalom. A fejlesztés során a vonal teljes hosszában átépül, korszerű zaj- és rezgéscsillapított vágánnyal. Az Annak útnál, ahol a 4 villamos találkozik, új vágánykapcsolat létesül. Ez lehetővé teszi a villamosok visszafordulását bármely irányba, így a csomópont adott esetben ideiglenes végállomásként is funkcionálhat. A Kossuth Lajos sugárúton a helyi autóbuszok a villamossal közös tömegközlekedési sávban haladnak majd, azonos megállókat használva. Az 1-es villamosvonal egyik végállomása az Indóház tér, amely a vasútállomás miatt mind közlekedési szempontból, mind építészetileg a város egyik kapuja. A projekt keretében a nagyállomás épülete és a villamossín közötti terület gránit díszburkolattal gyalogos zónává válik. Egy második villamos peron is épül, hogy egyszerre 2 megálló fogadja a villamosok utasforgalmát. A tervek szerint új villamosvonal épül a Rókusi körúton a Kossuth Lajos sugárút és a Csongrádi sugárút között. Erre azért van szükség, mert a város egyik legjelentősebb utasáramlata a Rókusi körút térségéből indul a belváros felé. A közúti forgalomtól függetlenül közlekedő, jelzőlámpáknál előnyben részesíthető villamos jelentős autóbuszforgalmat váltanak ki, 15-20%-kal lerövidítve a menetidőt. A vonalra 9 darab új, alacsony padlós, csuklós villamos beszerzését is tartalmazza a fejlesztés. A 2-es villamos miatt is szükséges a Kossuth sugárút és a Rókusi körút kereszteződésének átépítése. Az új jelzőlámpás körgeometriájú csomópont kapacitása vetekszik egy többszintű csomópontéval. A 3-as villamosvonal a Dugonics tértől végig egyvágányú, forgalma az utóbbi időben növekszik, és a mellé tervezett új autóbusz pályaudvar miatt a jövőben is ez várható. A vonal kapacitását és az utazás minőségét jelenleg nagy mértékben rontja az, hogy a kitérőkben sokat kell várakozni. A tervek szerint jóval hosszabb lesz a Kálvária téri kitérő szakasz, mivel második vágány épül a Veresács utca és a 2-es kórház között. A Veresács-Boros József utcai csomópontban körforgalom létesül. A villamospálya a Dáni utcától a Londoni körútig füves lesz, a sugárút egyik oldalára fasor kerül, másik oldalára pedig kétirányú kerékpárút. A vonalon a menetidő mintegy 15%-kal fog csökkenni. A 4-es villamosvonal egyes szakaszain, például a József Attila sugárúton és a Tisza Lajos körút még át nem épült szakaszán különösen leromlott a pálya állapota. Ezért a tervek szerint a vonal ezen szakaszai teljesen átépülnek. A peronok az akadálymentes beszállás érdekében 30 cm magasak és a csatolt villamosokhoz is elég hosszúak lesznek, akadálymentes rámpával a gyalogátkelő helyek felé, korláttal a közút felől és esőbeállóval. A fejlesztések következtében a vonalon a menetidő mintegy 10%-kal fog csökkenni. A 8-as trollibuszvonal felső vezetékeit a Szent István téren és környékén már a tér rekonstrukciójakor felújították. A munkálatok ideje alatt buszokkal helyettesítették a trollikat, meghosszabbítva a vonalat a Dugonics térig. A helyettesítő járat olyan népszerűnek bizonyult, hogy azóta is buszok járnak a meghosszabbított szakaszon. A projekt keretében errefelé is kiépülhet a trolli felső vezeték, és várhatóan még tovább közlekedik majd a 8-as, a Tisza Lajos körúton egészen a klinikákig. A másik legnagyobb autóbuszos utas áramlat a Tarjáni lakótelep és a belváros között zajlik, ezért a tervek szerint a Tarjáni víztoronytértől a Szilléri sugárúton, a Római és a Brüsszeli körúton át a Csongrádi sugárútig új trollibuszvonal épül. A 10-es járat így csatlakozna a belvárost átszelő trollihálózathoz, és a Szent István téren áthaladva a 8-ashoz hasonlóan a klinikákig közlekedne. A 2 trollibuszvonalhoz 10 darab új, alacsonypadlós, csöndes, kedvező gyorsulású,
csuklós trollibuszt szereznek be. Új-Szeged közforgalmú közlekedésének komoly időveszteséget okoz a reggeli csúcsforgalom. Az utasokkal telt járművek ilyenkor a belvárosi hídon kialakuló torlódásban hosszú percekig vesztegelnek. A buszok és trollik haladása érdekében átfogó terv készült a híd lábánál fekvő csomópont és a környező utcák átépítésére. A csomópontokban speciális lámparendszer biztosítaná a buszok és a trollik gyors átjutását. A lámparendszer nem enged majd több járművet a hídra, mint amennyi azt elhagyni képes, ezáltal a torlódást mintegy hátrahúzva elkerülési lehetőséget ad a tömegközlekedésnek.